Ülésezett a Városfejlesztési és Üzemeltetési Bizottság. A napirendi pontok közt többek között szerepelt olyan plakátragasztó helyek megszüntetése, amelyek mára elavulttá váltak. A 14 darab ingyenesen igénybe vehető henger alakú hirdetőoszlop, valamint táblaszerű plakátragasztó hely műszaki és esztétikai szempontból egyaránt kifogásolható. Nem csak a berendezések, hanem környezetük is elhanyagolt, karbantartásuk nem megoldott, így rontják a városképet. A hirdetőhelyek ráadásul ma már nem tudnak valós társadalmi igényeket kielégíteni, hiszen a lakosság és a vállalkozói szféra elsősorban az interneten, a médiában hirdet. Az előterjesztést a bizottság 6 igennel és 2 tartózkodással elfogadta.